Gyerekzsivattól lettek életteliek az Irulaszi iskola tantermei november 30-án, péntek délelőtt, ugyanis majdnem 30 óvodás, elemi osztályos és 5. osztályos kisdiák töltött hosszú órákat együtt az iskolai szabadnap ellenére, így készülve az adventre. A Pro Irulaszi Egyesület támogatásával Guba Amália óvónéni, Kisde Dorsolya és Nagy Melánia tanítónénik irányításával vidáman és jó hangulatban telt a délelőtt. Miután a pedagógusok és a gyerekek tisztázták, mit is jelent az advent, mik a jelképei és mi az üzenete, halk zene mellett elkezdődött a munka. A kisebbek papírt színeztek, vágtak, ragasztottak, a munka eredménye szívhez szóló képes lap lett. A nagyobbak 50 darab, szebbnél szebb adventi asztaldísz készítettek, nem sajnálva kezeiket a fenyőágakkal vesződni, így készülhetett el az osztályok saját adventi koszorúja is. A szorgos munkát a szervezők közös uzsonnázással jutalmazták, amit a gyerekek nagy örömmel fogyasztottak. Az elmúlt héten karácsonyi hangulat töltötte meg a csokai, az érolaszi, valamint több székelyhídi óvoda és iskola tantermeit. December 4-én, kedden nagy meglepetésben és örömben lehetett része a gyerekeknek, hiszen ajándékokkal kedveskedtek nekik az említett tanintézetekben. Az adományok a Dévai Szent Ferenc Alapítvány jóvoltából érkeztek Németországból, és a jótékonysági akció keretein belül 1000 darab ajándékcsomagot osztottak szét. Az izgalmak és az örömteli pillanatok hálájaként a gyerekek karácsonyi és egyéb énekekkel köszönték meg a sok-sok ajándékot. Az idő közel, hangzott Pál apostol szava Tokár Imola tiszteletes asszony tolmácsolásában a csokai református templom szószékéről advent első vasárnapján. Az istentisztelet végén az idén felújított volt felekezeti iskola emeletére a gyülekezeti terembe invitálta a híveket Tokár Sándor lelkipásztor. Itt talált helyet a második alkalommal megrendezett adventi vásár. Az asztalokon szép rendben sorakoztak az eladásra szánt alkotások, adventi koszorúk, parafadugóból készült angyalkák, karácsonyfadíszek, a gondosan becsomagolt mézes kalács és pörkölt dió, minden, mit a gyülekezet tagjai, kicsik és nagyok, gyermekek és szülők együtt készítettek. Senki sem tért haza üres kézzel, mindenki megtalálta a számára legkedvesebb vásárfiát, ami méltó dísze lesz otthonának karácsony estéjén. A tágas helyiséget elvarázsolt illatok lengték be, nagy sikere volt az asszonyok sütötte lángosnak, s jó volt megbeszélni az élet apró cseprő dolgait egy csésze finoman illatozó teával a kézben a szeretett vendégségre hívogató asztal körül. A közösen eltöltött értékes idő, amíg a kézműves termékek készültek, a jó ízű beszélgetések kovászként fogják össze a gyülekezetet, így lesz az ünnep mindenki adventje Csokajon. A hosszú hétvége első napján, november 29-én közel 1500 vendég részvételével tartották meg a Párciumi Zenész találkozót a Nagyváradi Trade Centerben. A jó hangulatra ez alkalommal sem lehetett panasza senkinek. A hivatalos megnyitót követően a zenészek elfoglalták a színpadot, felcsendültek a jól ismert dallamok, és elkezdődött a hajnalig tartó tánc és mulatság. Jól dolgoztunk, jók a zenészeink. Jó a hangulat, és jó meghívottunk van ma este, és hál' Istennek azt is mutatja, hogy a magyar ember szeret mulatni. Tehát legyünk őszinték itt a karácsony előtti ünnepek hangulatában, akkor, amikor az elkövetkezendő időszakban egy kicsit elcsendesedünk, még egy utolsó nagy mulatást itt együtt elvégzünk ma este. Szőcs Lőrinc és Népi Zenekara 5. alkalommal szerepeltek a meghívott előadók sorában. 2010-es megalakulásuk óta azt a célt tűzték ki maguk elé, hogy újjáélesszék és terjesszék a magyar nótát. Ugye itt híres volt a Párciumban a cigányzene, híres cigány primások voltak, híres magyar nóták születtek, és mivel hogy nem volt utánpótlás, próbáltuk volna egy kicsit újraéleszteni, és ebből jött az ötlet, hogy szeretnénk egy kicsit újraéleszteni a magyar nótát a Párciumban. Míg a nótás kedvű, táncos lábú vendégek a nagy teremben szórakoztak, a legkisebbeket gyereksarokkal és kézműves foglalkozásokkal várták a szervezők, ezzel is gyerek és családbaráttá téve a rendezvényt. A tánc és a szórakozás mellett a Batyusbá jótékonysági jelleget is öltött. A belépők árának egy részével a jelenlevők a Szent László Római Katolikus Gimnázium tornatermének felújításához járultak hozzá.
Vereséggel zárta az őszi szezont a székehídi Törekvés labdarúgó csapata. A megyei első osztályú labdarúgó bajnokság 15. fordulójában Nagy Szalontán vendégeskedő Töri az első félidőben még tartotta a lépést a hazai Unióreával. A gól nélküli első félidő után jött a hazaiak első gólja az 54. percben, majd 14 perccel a vége előtt is betalált a Nagy Szalontai csapat. A 3-0-ás végeredményt a rendes játékidő előtt 3 perccel szerezte a hazai csapat. Végeredmény Nagy Szalontai Olimpia, székehídi Törekvés 3-0. A töri ifi csapata egy 6-1-es vereségbe szaladt bele a szezonzáró mérkőzésen, a 15. forduló további eredményei. Nagyváradi AC, Bihar-Szent Andrási Krisul 5-0, Málcsapusztai Unirea Vaskó-Sziklás 1-3, Élesdi Krisul, Nagyváradi Egyetem 1-6, Bihar-Szent Márton Belényesi Bihorul 4-1, Madarász Érmihályfalvi Unirea 3-0, Bihar-Diószeg Borsi Vítorul 4-1. Az Európa Kapu Európai Területi Társulás meghívására hazai és külföldi minisztériumi szakemberek, parlamenti képviselők, valamint polgármesterek gyűltek össze, hogy közösen tanácskozzanak a klímaváltozás várható gazdasági és társadalmi határairól december 5-én a Nyíradonyhoz tartozó Tamási pusztán. Mivel a térség legfőbb gazdasági ágazata a mezőgazdaság és az állattenyésztés, ezért a 2012-ben megalakult társaság tagjai azt a célt tűzték ki maguk elé, hogy támogatva a két ország ágazati minisztériumainak törekvéseit, felhívja a tagtelepülések, megyei önkormányzatok, civil szervezetek és a lakosság figyelmét a klímaváltozás erősödő veszélyeire, ugyanakkor cselekvésre sarkalja a közélet szereplőit. Mi 2012-ben hoztuk létre a társulásunkat, az Európa Kapu Európai Területi Társulást, és örülök annak, hogy azóta is csak bővülünk és erősödünk. Most pillanatnyilag 15 romániai és 18 magyar település tagja ennek a társulásnak. Tudni kell róla, hogy a társulás keretei megengedik azt egyébként, hogy önkormányzati gazdasági társulások és minisztériumok is legyenek tagjai a társulásnak. Tehát egy erős szervezet, ami arra jött létre, hogy a határok által széllyel szakított térségeket, amelyek korábban együttműködtek, újra összehozza, és a gazdasági társadalmi együttműködést segítse. Az Európai Unió nagyon sok forrást mozgósít, és az európai nagyjából 38 működő európai területi társulásra komoly összeget szán. De mi eddig azért, mert a kormányaink még nem vették igazán komolyan a társulás lehetőséget, és még nem működtették a benne lévő esélyeket sem. Így elesünk a források nagy részétől. A mai napon a konferencia során egy olyan klímastratégiára kapunk felhatalmazást, amely szakít a korábbi hagyományokkal, és azokat az elemeket veszi elsősorba és előre, amelyek rövid távon és az embereknek hasznot is hoznak. Az a helyzet, hogy bár a küzdelem erős és folyamatosan növekszik a tábora, mindig kevesen szállnak be ebbe a folyamatba, és kevesen értik és értékelik, hogy valóban lépéseket kell tennünk a magunk területén az éghajlatváltozás problémájának mérséklésére vagy éppen elhárítására. És azt kérjük a BRECO és a magyarországi tervezési folyamatban részvevő csoportoktól és csapatoktól, és mindkét államtitkárságtól, Bukarest és Budapesti államtitkárságoktól és minisztériumoktól is, hogy segítsenek bennünket, és még közben emellett
a jogi akadálymentesítés történjen meg, mert az a problémánk, hogy hiába beszélünk együttműködésről, hogyha saját magunk állítunk akadályokat hatósági szinten egymásnak. És hogyha ezt egyszer komolyan veszük, és mind a két oldalon, és mindenhol a világban a két oldalú tárgyalások azok eredményesebbé válnak, akkor tudunk igazán nem csak jó forrásfelhasználásról beszélni, hanem eredményes munkáról beszélni. A klímaváltozás és várható gazdasági társadalmi hatásai az Európa Kapu Európai Területi Társulás területén címmel megtartott konferencián 18 magyarországi és 15 Bihar megyei önkormányzat vezetője gyűlt össze, hogy tanácskozzanak és szakmai előadásokat hallgassanak a klímaváltozásról, amelyet sokan az emberiséget fenyegető legnagyobb veszélynek tartanak. Nagyon fontos az érmeléki önkormányzatok számára is, hogy benne legyenek egy ilyen határon átívelő pályázati rendszerbe, ami sajnos még nem működik megfelelőképpen, de úgy látom, hogy most a mostani gyűlésre mind a két kormányzati részről, illetve az Európa Parlamentről is érkeztek képviselők, tehát komolyan gondolták ezt a mai találkozót, és reményeim szerint nem csak a forma, a keret lesz meg, hogy ez már megvan több éve, hanem fel is fogjuk tölteni lehetőségekkel. Tehát amikor kitaláltuk mi az Európa Kapu, Európai Területi Társulás nevezetű intézményt, akkor úgy lőttük be, hogy olyan vidéken élő fiatalok számára próbáljuk meg olyan programokat direktből, Brüsszelből lehozni, amelyek határon, innen és határon túl, mindkét oldalát igazából véve erősítik. Szerintem ez az elgondolás ez nagyon jó. Azért is jó, mert igazából nem az országoknak szánt pénzekből különítik el Brüsszelbe ezeket a forrásokat, hanem ilyen Európán belüli területi társulásokra szokták adni, illetve ezek tudnak pályázni brüsszeli forrásokra, és ez egy plusz értéket teremthet. Tehát, hogy ezzel a két ország nem rövidül, nem kell féljen sem Budapest, sem Bukarest attól, hogy most forrásokat vonnak el, hanem igazából új források jöhetnek be, és a határmentiséget, illetve a vidéket tudják erősíteni. A konferencián résztvevők az előadások során bepillantást nyerhettek a romániai és magyarországi korlátolt felelősségű európai területi együttműködési társulások működésébe, a klímaváltozás és az ahhoz történő alkalmazkodás agrotechnikai lehetőségeibe, valamint a romániai klímaváltozás mezőgazdasági és erdészeti szektorra vonatkozó stratégiai prioritásaiba. Úgy vélem, hogy pont jókor jön ez a konferencia, hiszen egyrészt a határon átívelő együttműködés az nagyon fontos, és most, amikor kellős közepén vagyunk, vagy a közepén túl vagyunk az Európai Unió 2014-től 2020-ig terjedő pénzügyi költségvetési időszakának. Azt látjuk, hogy legalábbis romániai részen nagy lemaradások vannak. Minden eszközt meg kell ragadni annak az érdekében, hogy a helyi közösségek fejlődhessenek. Erről szól az Európai Unió számunkra, a helyi közösségek fejlődéséről, arról, hogy ami összetartozik, annak össze is kell nőni. Itt a határ mentén nyilván várunk a schengeni csatlakozásra, várunk olyan fejleményeket, amelyek a jövőben meg fognak valósulni, de idő igazából nincs túl sok arra, hogy várakozzunk, cselekedni kell. Én úgy vélem, hogy a létező projekteket, azokat meg kell valósítani, feltétlenül a határmenti tervek, projektek megvalósításában is lemaradások észlelhetőek. Azt várom tehát ettől a konferenciától, hogy az itt jelenlévő polgármesterek, a megyei tanácselnökök, a megyei önkormányzatok elnökei a határ mindkét oldalán olyan irányba lépjenek, hogy felgyorsítsák az Európai Uniós alapok felhasználását, hiszen ez nem jelent egyebet, mint jólétet a közösségeink számára. Amúgy klímaváltozásról beszélni nyilván azt jelenti, hogy fenntartható fejlődésről beszélünk, és ez második szempont, amiért pont jókor jön, hiszen most Lengyelországban, Katowiceban a világ országai arról tárgyalnak, hogy mit lehet tenni a klímaváltozás megfékezésének érdekében. A véleményem szerint nagyon fontosak a globális stratégiák, hiszen ezt nem lehet egyik vagy másik helyen megoldani, mármint a klímaváltozást, viszont a globális stratégiáknak semmi értelme nincs helyi megvalósítás nélkül. Tehát helyben kell a nagy, hangzatos globális stratégiákat megvalósítani. Ebben a polgármestereknek, az önkormányzatoknak óriási szerepük van. Erről beszélünk ma, és én ilyen irányba várok pozitív elmozdulást. Anna Carvalho Portugáliából érkezett a konferenciára, hogy a náluk már évek óta sikeresen működő ZASZNET EGTC-t mutassa be a jelenlévőknek. We have an EGCT Portugal-Spain. We are developing projects about tourist, sustainable tourism.
We are in a big project of 2 million euros between it's an EGCT, so it's without borders. We have the biggest biosphere reserve, Meseta Ibérica, and we are trying to develop in touristically that zone. A nap folyamán a határ magyar és román oldalán elhelyezkedő települések képviselői közös szándéknyilatkozatot írtak alá, amelyben felhatalmazták az Európai Területi Társulást, hogy a klímaváltozás mezőgazdaságra és erdőgazdálkodásra vonatkozó hatásait vizsgálva dolgozzon ki egy átfogó stratégiai tervet, ugyanakkor a jelenlévők közösen kérték az Európai Bizottságot, hogy a két ország gazdasági fejlődésének érdekében a jogi akadálymentesítés területén hatékonyabb és gyorsabb változtatásokat léptessen életbe. Nyíradonyban hagyományteremtés céljával 1990-ben szervezték meg az első népzenei találkozót, amelyre meghívták a környékbeli pávaköröket és citerazenekarokat, hogy bemutassák településük jellegzetes népi énekeit és táncait. Az alkalom időpontjául az akkori szervezők a Magyar Kórusok napjához közeleső hétvégét választották ki, amelyet a Magyar Kórusok és Zenekarok Szövetsége Kodály Zoltán Kossuth Díjas magyar zeneszerző és népzenekutató születésének napjára, december 16-ára tett. A kezdeti megyei összejövetel az évek során regionálissá, majd határokon átívelővé nőtte ki magát, hiszen a magyarországi csoportok mellett vajdasági, székelyföldi és több párciumi település is képviseltette magát. Minden alkalommal igyekszünk megújulni, a különlegessége viszont maga az érték, amit igyekszünk megőrizni, ez a magyar népdal éneklése, és hát a mostani időkben igazán reneszánsza van a népművészetnek, minden ágának, és elmondhatom, hogy Nyíradonyban pedig rendkívüli módon szeretnek, egyáltalán itt a nyírségben rendkívüli módon szeretnek énekelni az emberek. Idén a 28. születésnapját ünneplő találkozón 31 csoport tett eleget a szervezők meghívásának. A rendezvény hivatalos megnyitójára délelőtt 11 órakor került sor, ahol Kondásné Erdei Mária, polgármester köszöntötte az egybegyűlteket, majd színpadra szólította a Kisliget és Kispendei néptáncegyüttes tagjait, hogy bemutassák a Hajnali Csillag Ragyog című, erre az alkalomra készített ünnepi műsorukat. A lendületes előadás különlegességét az adta, hogy az együttes tagjai újonnan elkészült felcsiki ruháikban mutatták be táncaikat, amelyet a magyarországi Tájpeji képviseleti iroda adományából sikerült megvásárolni. A közel 1,8 millió forintnak megfelelő adományból elkészített női és férfi népviseletek Kovácsné Stejc Ágnes Hajdunánáson élő népi iparművész munkáját dicséri. A rendhagyó eseményt megtisztelte jelenlétével Andrew Chang, tájváni nagykövet is, aki beszédében egy baráti gesztusnak nevezte az általuk nyújtott támogatást, ugyanakkor örömét fejezte ki, hogy végignézhette a táncosok erővel, szenvedéllyel és szépséggel átitatott műsorát. Az elmúlt hónapokban kaptunk egy örömteli hírt, Tasó László képviselő úr révén a tajvani képviselet, budapesti tajvani képviselet felajánlott 6000 dollárt arra, hogy a itt működő Kisliget Kispendei Néptánc Együttes egy új viseletet tudjon varratni magának. Ennek az volt a feltétele, hogy szeretnék látni a viseletet megvarva, és szeretnék látni a produkciót, amihez ez a viselet szükséges. Így fordult az elő, hogy a mai napon a tajvani nagykövetségről érkezett küldöttség, nagykövet úr személyesen, és
megtörtént jelképesen az átadása az ajándéknak, mi pedig bemutattuk a produkciót, egy felcsiki viseletet varrattak a tanáraink, felcsíkon szőtték az anyagot, és igazán nagy siker volt, 15 rend lánykaruha, 10-10 fiúruha, és még kiegészítők készültek ebből az igen komoly összegből. A Táncok Felcsíkból című koreográfiát követően a meghívott népdalkörök és hagyományőrző csoportok foglalták el a színpadot. A régió népdalkörei és népzenészei mellett több határon túli együttes is bemutathatta produkcióját. Érmelléket ez alkalommal a Szalacsi Örökzöld Asszonykórus, a Székehídi Férfi Kórus és a Búzavirág népdalkör képviselte. A népzenei találkozó legtávolabbról érkező résztvevői a vajdasági tornyosiak voltak, akik az ének mellett tambura zenéjükkel is elkápráztatták a jelenlévő közönséget. Sokadik alkalommal vagyunk itt, szerintem 8-9 alkalommal már itt voltunk, egyszer nem jöttünk el, amikor olyan hóvihar volt, hogy nem bírtunk kijönni az országból. Most ebben az évben ilyen szüreti csokorral készültünk, és akkor ezt adjuk elő a közönségnek, asszonykórus és tambura zenekar kísérettel. Rendezvény szünetében a szervezők Népdalkincsünk értékei címmel szakmai előadásra hívták az érdeklődőket. A szűk családias hangulatú megbeszélésen Birinyi József, népzenekutató, megszívlelendő tanácsokkal látta el a fellépő kórusok szakmai és művészeti vezetőjét. A Kótánál 78 óta népzenei területet viszem, vezetem, és hát a Kárpát-medencében 1240 minősülő volt az előző két évben. Szólista, énekes, tehát a legnagyobb létszámú művészeti szervezet a Kóta, és azon belül a népzenészek adják több, mint a felét ennek a szervezetnek. És ez fantasztikus dolog, hogy a különböző társadalmi változásokat, a rendszerváltoztatástól kezdve, ahol a fenntartók megszűntek, átalakultak, darabig nem léteztek, mire egy új mecenatúra kialakult a pályázati rendszerrel, a cégekkel, az önkormányzatokkal, egyebekkel, ezt mind át tudtuk hidalni, és ez nagyon nehéz, ez a megfoghatatlan munkakategória, amit nem lehet GDP-ben kimutatni. Tehát a szeretett munkát nem lehet abban kimutatni, viszont az, hogy összejönnek hetente egyszer-kétszer, az, hogy fellépnek Nyiradonyban, másút mennek, és nem kell annyi Covington, nem kell annyi szívgyógyszer, nincsenek depresszív hajlamok, ugye, mert kiéneklik magukból, közösségi alkalom, beszélgetnek, ha csak azt csinálnák, már megéri, de ha minőségben sokkal jobbat tudnak tenni, akkor az még erősebb. És hát mi szakmailag ezt próbáljuk erősíteni, kutatók, zenészek, népzenészek, tanárok, hogy lehetőség szerint adjunk segítséget, mert a tapasztalat azt mutatja, hogy ha direktben, amit mi már megéltünk, amit átengedtünk magunkon, akár dalanyag, stílus, akár a módszertan szempontjából, ha azt direktben mondjuk nekik, hogy így csináld, mert sokkal gyorsabban megy, akkor töredék energiával, idővel sokkal nagyobb élményt tudnak elérni, és élményt tudnak adni, és ez a legfontosabb. A népzenei találkozó kísérő programként a jelenlévők megtekinthették a Hajdú-Bihar megyei Népművészeti Egyesület Terítékek című vándorkiállítását, valamint a nyíradonyi tűzforgató munkáit is. A Művelődési Ház csoportja vagyunk, az ő támogatását élvezzük, és a két éves munka alatt tulajdonképpen megismerkedtünk Hajdú-Bihar megye hímzőkultúrájával, és szélesítjük kifele a érdeklődésnek valóban megfelelően a Kárpát-medence hímzőkultúráját is kezdjük el elsajátítani. Ez a kiállítás, ami most itt a Népzenei Fesztiválhoz kapcsolódik, ez egy különleges alkalom az a tűforgatók életében. Első alkalom, amikor be tudjuk mutatni, hogy tulajdonképpen mit is tanultunk eddig, illetve mit tanítottam a szakköröseim részére, ami itt most látható. Egy úri hímzés, ami majd a kiállításban külön majd meg tudjuk mutatni.
egy különleges terítő, amit a Móricz Zsigmond Művelődési Ház részére fogunk ajándékozni. A szervezők a programok összeállításában a legkisebbekre is gondoltak, míg a színpadon sorra váltották egymást a népdalkörök és citerazenekarok, a gyerekek a rendezvénycsarnok előterében a karácsonyra való készülődés jegyében különböző kézműves foglalkozásokon mézes kalácsot, gyertyatartót és karácsonyi díszeket készítettek. Az egésznapos rendezvényen ez alkalommal sem maradhatott el a népművészeti vásár, ahol kézzel faragott gyertyákat, adventi koszorúkat, egyedi, kézzel készített népi és modern gyöngyékszereket, kerámia edényeket, sőt még citerákat is vásárolhattak az érdeklődők. A népművészeti vásár és kiállítás egyik résztvevője a 26 éve fazekassággal foglalkozó Terdik Angéla népi iparművész volt, aki ez alkalommal különleges színű és díszítésű debreceni kerámiával csalogatta az asztala köré a vásárlókat. A debreceni kerámiákat lehet látni, annak három stílus csoportjában dolgozom, és ezekből hoztam ízelítőt, vannak áttört, zöldmázas, átétes, áttört kerámiák, fehér alapon karcolt írókás kerámiák, és például itt a mögöttem látható alakos edénykék figurális kerámiák. Hajdú-Bihar megyei Népművészeti Egyesületnek a kiállítását is lehet látni, amelyben nekem is találhatóak munkáim. Itt ebben a kiállításban terítékeket állítottunk össze kézműves társakkal, összedolgozva volt, aki a textíliát adta hozzá, én például kerámiát, kétféle készletem van, egy húsvéti vendégváró készlet, és egy úrasztali teríték úrasztali edényekkel. A színpadi produkciók sorát a hagyományokhoz híve most is a nyíradonyi pávakör zárta, majd ezt követően a rendezvény utolsó momentumaként Kondásné Erdei Mária polgármester és Birinyi József népzenekutató emléklapokat adtak át a kórusok vezetőinek a 28. regionális népzenei találkozón való részvételért.